és hogy ki lesz majd a főpolgármester, azt tőlünk is megtudhatják, hiszen egésznapos élő műsorfolyammal készülünk majd vasárnapra, és hogy mi mindennel várjuk Önöket, itt van már a stúdióban Ambrus Jobbágyi Zsófia szerkesztő, szervusz, jó reggelt kívánok! Szervusztom, jó reggelt! És ugye itt a többes szám az nem csak amiatt indokolt idézőjelben, ugye, hogy mint hírtévé, hanem nekem is lesz majd részem ebben a műsorban, amelynek te vagy tulajdonképpen a legfontosabb szereplő olyan szempontból, hogy te vagy a szerkesztője az esti műsornak, de nem csak este, hanem ahogyan fogalmaztam, egész nap várjuk a kedves nézőket. Mivel várjuk? Mikor kezdünk egyáltalán? Így van. Egész napra készültünk információkkal, érdekességekkel, mindenhol ott lesz a szemünk és a fülünk. Aki bekapcsolja a tévét reggel 8-kor, az már találkozhat is az elemzőinkkel. Itt lesz velünk Kiszeli Zoltán, Halkó Petra, Fritz Tamás és Deák Dani is, akik egészen délután 3-ig segítenek majd nekünk, illetve a nézőknek abban, hogy egy kicsit tisztábban lássunk, jól lekövessük az eseményeket. Ugye így a nap folyamán még részvételi adatokat fogunk csak tudni, tehát a délelőtti műsorfolyam az inkább az elemzésekről és a rálátásokról fog szólni. De hát rengeteg vendégünk is lesz, illetve kapcsolásunk Hódmezővásárhelyről, például Lázár Jánossal, vagy Lázár Jánost fogjuk kapcsolni, illetve Kósa Lajost is Debrecenből, de a stúdióba várjuk Simicskó is, Istvánt, Schmidt Pált, Juhász Hajnalkát, Dömötör Csabát, Kocsis Mátét, úgyhogy rengeteg érdekes és prominens vendégünk lesz a délelőtt folyamán. Ez egészen 3-ig fog tartani, ez a műsorfolyam, és aztán este 6:30-tól pedig belecsapunk az eseményeknek a velejébe, úgyhogy elkezdődik az esti élő adásunk, ami egészen egy relatíve biztos végeredményig fog tartani, tehát az önkormányzati választásoknak egy nagyjából biztos eredményét megvárjuk, úgyhogy biztos, hogy az éjszakába fog nyúlni a műsor folyamunk. Itt is lesznek bentülő elemzőink, itt lesz velünk Szántó Miklós, Géfodor Gábor, Borosbánk Levente, illetve Farkas Vajk, aki az Alapjogokért Központ madridi irodájának a vezetője, de Kovács Attila és Koskovics Zoltán is segít majd nekünk tisztában látni. És a Hírtelevízió tudósítói ott lesznek mindenütt gyakorlatilag, rengeteg helyszínről fogunk majd jelentkezni. Hol leszünk ott majd? Ugye már arról volt szó, hogy Hódmezővásárhelyen és például Debrecenben délelőtt igen, de este több helyen is ott leszünk, például a pártoknál is. Így van, hát hogyha összességében nézzük az egész napos történetet, akkor közel 20 helyszínen leszünk jelen, ezért mondtam, hogy valóban szinte mindenhol lesz szemünk és fülünk, nem csak a határokon belül, hanem a határokon kívül is kapcsolunk majd tudósítókat, akik Németországból, Olaszországból, Spanyolországból számolnak be. Ugye egy kicsit speciális ez a vasárnapi választás, mert hogy egyszerre önkormányzati és európai parlamenti választás is zajlik itt nálunk. Itthon a nagyobb vidéki városokban, ahol ott leszünk, Miskolc, Hódmezővásárhely, Győr, Debrecen, Siófok, Zalaegerszeg, Sopron, Pécs, és még tudnám sorolni, úgyhogy azt hiszem, hogy aki minden információt tudni akar és látni akar, annak mindenképpen érdemes lesz minket néznie. És nagyon látványos elemekkel készülünk, amikor az eredménycentrumban én is majd ott leszek, akkor igyekszünk tényleg minden fontos adatot a lehető legkülönlegesebb módon megmutatni. Mit láthatnak ott majd a nézők? Úgy kell elképzelni majd a vasárnapi stúdiónkat, illetve a látványt, hogy lesz egy külön eredménycentrum, ahol ugye te, illetve Budai Ivet és Bugnyár Zoltán fogják majd szigorúan az eredményeket bemutatni. Én úgy tudom, hogy nagyjából 8 órától már az önkormányzati választásnak lesznek eredményei, úgyhogy bőven lesz feladatotok. És az európai parlamenti választást azt Brüsszelből fogjuk majd követni, ott Zöldhegyi Katalin fogja nekünk a legfrissebb híreket, eredményeket tudósítani, de hát ott azért jó pár napot várni kell majd még a végleges eredményre, úgyhogy csak szőrmentén látjuk majd, hogy ott hogy alakul a helyzet, de hát biztos, hogy érdekes és informatív lesz. Számomra azért is különleges, és köszönöm szépen, hogy ugye megjelenítettél engem is, mert 5 évvel ezelőtt már az előző önkormányzati választásokon szintén volt szerencsém részt venni ebben a produkcióban, és mint sportriporter, ugye alapvetően én az vagyok, hogy úgy kezdtem, egyfajta ilyen eredményközlés, hogy hogyan alakulnak a meccsek, hogyha fogalmazhatok így, az mindig nagyon érdekes, és akkor tényleg hozzuk a különböző feldolgozottsági adatok mellett, hogy éppen hol tart az egyik kerületben, vagy éppen városban, fővárosban a versenyfutás.
én leszek majd pont, aki Budapesttel foglalkozik, és 5 éve is ugyanez volt, és most ugye a főpolgármester jelölt verseny, akkor innentől kezdve, hogy lehet látni, 2 főszereplővel fut majd. Ha azt nézzük, hogy ennek az előkészülete mennyi munkát vett igénybe számunkra és a felkészülés, rengeteg segítséget kaptunk tőletek is, tőled is én személyesen, akkor ez mekkora munka volt, és mennyien dolgoztak ebben? Hát ugye ez az a része, amit a kedves nézők nem látnak, mi már hónapok óta lázasan készülünk erre a vasárnapi választásra. Hát itt együtt kell dolgoznunk, ugye nagyon fontos a csapatmunka, mert hiszen több egységünk dolgozik együtt, mind a technikai hátteret tekintve, mind a híradót, mind a délelőtt és a délutáni műsorfolyamot. Ez azt hiszem, hogy egy közös húzóerő, egy közös csapatmunka nélkül biztos, hogy nem sikerülne, és itt az elején azt mondtad, hogy a legfontosabb szereplője vagyok ennek, ezt biztosan cáfolom, mert hogy valóban az esti műsort én fogom össze, de itt mindannyian társszerkesztők, szerkesztők, technikusok nagyon régóta, nagyon komoly erőbedobással dolgoznak azon, hogy minden tökéletesen sikerüljön vasárnap. Még egy fontos kérdés, hogy hány kávét igyanak a nézőink? Ugye mondtad, hogy addig megyünk, amíg olyan várhatóan végeredmények lesznek, vagy ahhoz közeli eredményeink. Ez nagyjából hogyan satszoljuk, hogy mikor lesz majd? Hát az egészen végleges eredménye, ugye az önkormányzati választásnak is valószínűleg majd csak hétfő reggel lesz, mert itt ugye a külföldi levélszavazatokat is át kell számolni, stb. A végleges, vagy relatíve végleges eredményt azt nagyjából ilyen 80-90%-os feldolgozottságra satszolhatjuk. Én úgy gondolom, hogy talán ilyen éjfél egy óra körül már ezt az állapotot el fogjuk érni, de ezt biztosra megjósolni lehetetlen. Köszönöm szépen, hogy mindezt elmondtad. Tartsanak velünk tehát vasárnap is, és aztán pedig majd hétfőn folytatjuk a napindítóval, ahol természetesen foglalkozunk majd ezekkel az eredményekkel.